Sziasztok, újra itt vagyunk. Sziasztok. Lehet, hogy ez egy kicsit rövidebb rész lesz. Nem tudom. Hát ahogy mennem kell, akkor mennem kell. De esküszöm, hogy egy jó 10 perc múlva, 15 perc múlva visszajövünk, és még csinálunk még egyet. Vasat találtam. Ja, amúgy tudok élő felvételt is csinálni, de az szerintem hülyeség, mert minek csinál. Így gyerekek. Találtál vasat? Aha. Hozzad. Hozzam, sajnos csak három, vagy nem, 4 blokkot. Az jó, csinálunk belőle egy vascsákit. Nem, szerintem még először ne pazaroljuk, szerintem először még tegyük el és kész. De az nem pazarlás, mert abból azzal lehet kiszedni a nagyobb nagyobb. Tényleg mondjuk. Na, de várjál, hoztam is homokot. Az jó, betehetsz még. Oh, mennyit hoztál, te jó Isten. És még, na, betetszek mindent. Aha, jó van. A fákjádat szerintem lopok belőle 24-et. Az üveget azt nekem add már ide, például én akarom. De az nagy baj lenne, ha nem full panoráma, tehát ide úgy középre húzunk egy csíkot. Ilyen fából, nézd, ilyen. Az pont nem középen van. Hát jó, de szerintem... De lehet, amikor középen van. Nem, ez van középütt. Várja, megnézem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. És akkor 1, 2, 3. Nem. Nézd, igen, ez van középen. Na, mondtam. Viszont akkor ezen a csíkon... Vagy nézd, várjál, megvan. Megvan. Lehet, hogy ezt most én nem tudom, de nézd, hogyha ide még egy ilyen ívbe követ tennénk. Hova? Ide még mellé. Hát, de akkor már ilyen stone bricket. Tudod mi az? Tudom, tudom. Várjál, megpróbálom. Akkor azt nem töltöm fel, hanem majd akkor még oda stone bricket. Na jó van, aludjunk. Ja, igen. Tiéd a sarki akkor. Amúgy azt a Stonecraftolót azt hogy kell csinálni? Stone bricket? Nem, a Stonecraftot, vagyon csak Minecraftban van? Ja, Csak ilyen kődolgokat lehet craftolni benne. ja, azt nem tudom. Azt nem tudom miből van. Én nem tudom. Most így. Azt mellé dobtam. Mindjárt felszedem. Kisüssük az összes üveget? Szerintem nem kell. Ja, minden. Ne. Vagy ide, ott jó lesz? Au. Szerintem oda is stone bricket kéne. Azt tudod, hogy kell, ki kell égetni követ. Aha, nem van, várj, ezt megvárjuk. Nála van kő, úgyhogy csinálok még egy hogy hívják ezt? Sütőt, szerintem. Ja. Amúgy azt hogy kell csinálni a sütőt? Hát 8 körbe. 8. Oké, nem értek belőle semmit, de oké. Na, égethetsz a másikba stone-t. Van benne fa is, meg minden. Na, ez jó. Kezdenek tűnni. Ja. Ott szerinted itt felül, vagy ez úgyse fog látszódni? Azt hagyjuk úgy szerintem. Bocs, véletlenül kiütöttem. Akkor Ja. van nálad blokk vagy? Nem, úgy, hogy így, és akkor így. Elvileg felvettem. És tedd vissza. Most- Úgyis, ott is, hogy... Kisült 3 kő, nálad van kő? Nem, nincs. Akkor van is egy stone brickünk, vagy 4. Rögtön. Ja, és akkor az csak beteszed, és akkor már meg is van, nem? Ja, kicsit mellé tettem, de ezt visszakapjuk szerencsére. Ez nem üveg. Érdekes, hogy az üveget azt nem teszem mellé, de a stone bricket az simán. Még jó amúgy, mert... Majd én ezt már kiszedtem, de neked odadom, látod? Ott van. Jó, kész. Akkor te csináld, én meg az üveget csinálom. Na jó. Van üvegünk amúgy a chestbe?
Én betettem most a követ, és csak gombot lehet bele csinálni. Hogy teszem be a crafting table-be a követ? Hát, hogy mind a négybe, hogy E betű, és a kettőször kettes barkásba. Értem. És kapsz még kettőt. Ja, aha. És akkor 1-ért 4-et kapsz. Nem, 4x4-et kapsz. Ja, igen, 4-re 4-ért 4-et kapsz. Igen. Na, Na így. nagyon faja. És akkor még ide is jutott egy. Ja, meg még majd akkor... nem kell szerintem 64. Ennyit kiégetni, szerintem nem kell. De most tényleg, vegyél ki annyit belőle, amit. Hát nézd már csak pár darab kell. Mondom mennyi. Hát nézd már csak 2 darab kell. Akkor... Véletlenül kivettem az üveget, várjál, ezt már leteszem. Na, amennyi most kisül, annyi kell. Nálad van stone? Nálam most van nincs. Oké, akkor az amit sütőben lesz, az majd ez pont elég lesz. Ha tényleg. Ide szembe akarunk stone bricket, vagy nem akarunk? Tényleg. Arra nem is gondoltam, szerintem legyen. Most. Úgyis kevesebb ablakot kell csinálni. Nézd, akkor itt van a közepe. Jó, hát majd ahol lesz, az jó van. Nem, az nem... De az a közepe, ja. És akkor ezt az ablakot itt már ki is lehet venni. Hát, ha ki lehetne, de hát akkor azt üss ki. Így. Jó. Viszont akkor fa, az hol van? Nincs fa. Hát, szerintem nincsen rendben, menjél fát vágni. Jó, mennyi kell oda? Hát, várjál, 1, 2... Mindegy, egy- 3. Hát egy fát vág ki, kb. Annyi kell. 5 darab. Ja. Arra menjünk így, és akkor ezt ki. Ezt is. Így mi. Na, tök Még kéne egy stone brick, nincs nálad véletlenül? nincs. Akkor 1, 2, 3, 4. Már égetem is, üveg, oké. Na már mindjárt. Na, akkor én szerintem itt ezt Most már nézem az időt, 8 percen megy köbö. Ajtó, tényleg ajtót kéne csinálni, ezt most én craftolok is. Van 2 tölgy. Hát jó, sima ajtó is jó. Van itt a sütőbe tölgyfával égetünk, tehát. Igen, craftoltam is az ajtót. Így tök jó. Én meg craftolok még valamit. Yes. Hú, de jó. És akkor most eszembe jutottam. Hogy itt a fákja, 64. Én meg pressure plate-et csinálok, jó? Ja igen, de csak ugye belülről. Igen, oda csináltam csak. Menj arrébb, kösz. Nagyon faja. Vedd ki a követ már kész. Jó. És akkor kész, ezennel ki. Lehet pressure plate-et is csinálni. Mármint, hogy tudtam, hogy lehet, csak amúgy 3 izénk maradt. Tényleg nem akarjuk itt a tetejét is megcsinálni olyanra? Pont elég lenne mindegyiknek. Hát tényleg. Hát nem tudom, akkor csináljuk meg. Hát most figyelj, legalább akkor így el lesz használva, azt nem lesz nagy... Ott ez pont leesett, oké. Ez ennél szerencsém volt. Hát jó. Ha most ezt kiütöm ezt az égő ilyen kemencét, akkor az égni fog? Vagy megkapom belőle a cuccát, és akkor ugyanúgy folytathatom. Hát várjál, még kisül ez az egy homok, aztán majd ne üss ki, majd mindjárt kiszedem be. Most kiütheted. Igen, és akkor hát ezt ide teszem, és akkor ott a középre is majd csinálunk egyet. És akkor chestet meg is lehet nagyobbítani. Elmondom, hogy ezt hogy gondoltam, hogy ezzel már rendezkedjünk. Chestet azt kiütöm, szerintem nézd, nem kell felvenni semmit. Te az az én ágyam lesz, te pedig majd itt alszol, és akkor majd
A chest meg itt lesz dupla chestünk. Nézd, itt dupla chest, majd mindegyik.